jobb 4 gumi, és sima bal széles. És sima jobb, 150, fék, bal 12, végető, és jobb 3 szigorú nem levág törik. Jobb 3 szigorú nem levág törik, és 50. Sima balból jobb 4 szélesre eláll gumi mögé. 100, hosszú jobb 2 picit korán gumi mögé, 70. És bal 33 vége szűk 1 gumi. Bal 33 vége szűk 1 gumi. 10. Jobb 4-től szigorú korán nyit. Jobb 4-től szigorú korán nyit, 50. Sima bal, 50, jobb 2-től, tempó kintről, 30, hosszú bal 2, szigorú korlátszoros, ebből a jobb 2 tempó közép, ebből a bal 2, itt a bal 2 tempó korlát mögé, 100, és jobb 44, 3 gumis. Azért is döntöttünk ez mellett az autó mellett, mert az a pár kilométer, amit ugye a szezon előtt mentünk vele, az egyértelmű volt, hogy ugye egyértelművé tette azt, hogy ezzel az autóval nagyon jó versenyezni, úgyhogy ezért választottuk. Ráéreztem, de a határai azok még ugye bizonyos esetekben kihasználják, bizonyos esetekben nem. Tehát ugye ezzel az autóval az, hogy mindig egy egész gyorsaságén úgy teljesítse, hogy minden a határon menjél, nagyon nehéz. Nagyon remek egyébként az autó, és tényleg rettentő gyors. Meglátjuk reggel, milyen tempót tudunk diktálni. Igazából rajtunk semmiféle nyomás nincsen, de a mostani helyünknek nagyon örülök. Az utolsó körben ugye hátra csúsztunk, de úgy gondolom, hogy azért jöttünk ide, hogy célba menjünk, meg sok tapasztalatot szerezzünk, ez sikerült. Mentünk jó gyorsasági időket, főleg az extrém körülmények között. Itt az utolsó körbe más gumit raktam fel, amit nem próbáltam még ezen a kocsin, meg egész versenyen. Ugye tesztelni sem tudtam szárazon, és az most kijött, nem akartam feleslegesen kockázatot vállalni. Úgyhogy, de egyébként boldogok vagyunk meg, gond nélkül végigment. Fogunk csinálni egy tesztet, ahol száraz aszfalton be szeretnék gyorsulni. Bal 2, és fék, és 50, és jobb 2 szigorú gumi. Tehát itt a bal 2, aztán fék, 50, jobb 2 gumi szigorú, aztán 30-ra hosszú jobb 3, 30-ra hosszú jobb 3, aztán 50 bal 2 tempó, 50 bal 2 tempó, és 60, és jobb egy tempó, és 70, és sima jobb tempó, és 70, és bal egy szoros, és dob, és jobb egy kint, 30, jobb 2 szigorú gumi mögé, picit hosszú jobb 2. És 150-ben lefele megyünk. Ez a szép, és kitérő balról murvás lehet. És 50 és bal 2 tempó között, hosszú, aztán bukkan, dob, híd. 150 fölfele megyünk, bal 2 szigorú kintről gumi.